こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Can't flow sports till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow. With the tape, paper, with the clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping trapper, can't flow sports. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a Nismo showroomjából. Elég sokat foglalkoztunk a Nissannal, meg a Nismoval itt az elmúlt hetekben, és ugye alapvetően amellett, hogy sok mindennel támogatták az utunkat, amellett azt ne felejtsük el, hogy a Nismo 40 éves évfordulát ünnepli idén, és 30 éveset Európában, ezt már talán sokszor elmondtuk. Nem ennek tiszteletére, hanem annak tiszteletére van egy saját showroomja itt egyébként Yokohamában a Nismonak, hogy ha nagyon szeretnél ilyen terméket vásárolni vagy szervizeltetni, arra van egy külön vállalkozás. Tehát. Igen, és ha már 40-es évforduló és saját külön kis divízió, ez felkeltette az érdeklődésemet ez az autó, ugyanis így első ránézésre ez így nem létezhet. Ugyanis R32 GTR-ből, ami Nismo tuningos, összesen 500 darabnak szabadott volna, hogy készüljön, 500, plusz még 60 darab versenyautónak, és ezek mind ugyanolyan ilyen fegyver szürke színben. Viszont ez, amit látunk, ez egy fehér GTR, és láthatólag van rajta Nismo logó elég sok helyen, úgyhogy feltételeztem, hogy ez is egy Nismo, és mivel japánul van kiírva a kis táblácskája, nekem is meg kellett érdeklődnöm, hogy ez ugyan micsoda. Ez kérlek szépen a 40-es évfordulóra így vásárolható autó, amiből jelenleg ez az egy darab van, viszont a Nismo ezt így most elkezdi értékesíteni, mint egy új R32 GTR a Tehát valakinek lesz egy olyan, aminek egy darabos és nem létezik. Nem, ezt most majd elkezdik sorozat gyártani. A visszamenőleg? Így van. Tehát fogják magukat, és vehetsz egy R32 GTR Nismo 40-es évfordulós autót. Az, hogy ezt meddig fogják gyártani, meg ilyenek, azt nem sikerült kihúznom a csajból, csak az, hogy ez most egy showcar, de hogy egyébként ezt el fogják kezdeni gyártani. Beszal. Motor tekintve egyébként egy standard RB26 van benne, kipufogó rendszer, intercooler, tehát ilyen sallangok vannak csak rajta módosítva, de azon kívül ez egy basic R32 GTR motorikusan, tehát nem egy annyira durva vadállat, mint mondjuk az eredeti Nismo R32 GTR, amiben azért volt okosság motorikus szinten is. Egyébként, ha benézzünk hátra a műhely részbe, ott azt látom, minthogyha vadonatúj 33-akat, meg 34-eket építgetnének ugyanígy. Igen. Tehát szerintem ezek a kocsik sem láttak még aszfaltot soha. Igen, és valószínűleg, mert ez az a szín, amiről beszéltem, igen. Ez a gyári. Tehát itt van példaként ez a gyári. Igen, de hogy ezek nem behozott autók a szervizbe, ez szinte biztos, hogy ezek vadonatújan most épülnek a régi autók. Igen. Én nem tudom, hogy milyen mögött a gyártás technológia, tehát hogy gondolom nem az, hogy megveszik a Facebook Marketplace-en a lerugott szarokat és felújítják patikára, hanem hogy nem tudom, van még tartalékban üres kaszni? Lehet, hogy még építettek egy párat, vagy még ilyenkor elővesznek. Hihetetlen. Mondjuk, hogy erre van eszük, hogy a 40 éves évfordulóra ilyet csináljanak, az egyik részről meglepő, a másik részről meg tök menő. Igen, iszonyat menő. Főleg, hogy tényleg, tehát hogy a 32 az nem egy mai csirke, és hogy azt is lehet kapni. Hát nem, egyáltalán. Nyilván, ha valaki bejön a kereskedésbe, akkor a mellettünk látható és általunk már korábban tesztelt Arya Nismot lehet megvásárolni, meg Aura is van. Ez most a két olyan Nismo modell, ami hivatalosan vásárolható. Ugye tudjuk, hogy mind a kettő alapvetően inkább csak szépészeti megoldásokon megy keresztül, ezzel az egy színnel elérhető, ami igazi Nismos, persze az Ariánál elmondtam, hogy azért abból van pár szín. Van a kiállítóteremben, hiszen azt most már azért megszokhattuk itt Japánban, hogy itt egy kereskedés az egyben kiállítóterem is, van benne gyorsan egy Formula E autó, de ami számunkra sokkal fontosabb, hogy vannak benne azért különlegességek is. Az egyik például egy szélcsatorna teszt autó,
amin próbálgatták a különböző elemeket. Ez egy 2013-as Super GT, még ugye R35-ös GTR-ből, azóta már ugye a Z modellel mennek, és elég sikeresek, mert például ott a falon egy idei Fuji 2-s győzelem van fönt, aminek örülnek. Ugye azért 2-s győzelem, mert van az 500-as meg a 300-as kategória, ugye a nagyon durva meg a kicsit durva verziók, de hogy itt az elemek elnevezgetése és tesztelgetése, hogy mi formákat adnak ki, azt azért nagyon vicces megnézni, mondjuk a tükörkiképzést, azt figyeled? Hogy próbálták meg megoldani? Vagy a hátulján az, hogy a szárnyvégeken vannak a kis bevágások, és ezeket mind lepróbálták, és látszik, hogy megjelölt alkatrészek, ugye mindenki ötletel, mindenki hozza a sajátját, szépen legyártja a kis kezével, fölpróbáljuk rá, lepróbáljuk, hogy jobb lett, nem lett jobb, és az alapján derül, hogy melyik a legjobb. Iszonyat cuki. 2013, és várjatok, az benne az igazi, hogy egy picit arrébb lépünk, akkor ez a kocsi itt van élesbe, és megnézhetjük, hogy mit sikerült belőle megvalósítani. Igen, így első ránézés egyébként nagyjából mindent. A tükör az nem, de hátul... A tükör egy kicsit más lett. Igen, de hátul a bevágások azok ugyanúgy ott megvannak. van. Igen. Tehát a tükör, hogyha Kicsit visszaemlékeztek, az igazándiból lejjebb íveződött, az már nem adta ki, viszont az, hogy megcsinálták a szárnyon, meg ott lent is ugyanazokat a bevágásokat, amik ott vannak a modellen, abból látszik, hogy ezek a modelltesztek, ezek nem véletlenül vannak. Egyébként ez is egy bajnokautó, 530 lóerő, és ez volt a top kategória. Ugye tudjuk, hogy igen, ez még GTR, de azóta már Z-vel mennek. Láttunk sok Super GT-t a Heritage Múzeumban, meg egyébként azért ebből láttunk több helyen is már, de ez tök menő, hogy itt van hozzá a kis modell, meg itt van az éles versenyautó. katalizátor is van alatta. Igen, igény esetére. Hát jó, hát vigyázzunk a környezetre. Igen. És van itt egy olyan Leaf, ami szintén sosem létezett, hiszen ez bevallottan egy tesztautó, egy próbaautó volt a Leaf korai időszakából, amelyben kipróbálták a két motort, és amely gyakorlatilag arra volt hivatott, hogy a villanyautózásnak a jövőjét már jóval régebben próbálgassák. Tehát ahol most tart a villanyautózás utcán, ez a 6800 lóerő, ők is próbálgatták ezt, amikor még csak Leafjük volt, és ezzel a fejlesztéssel, ezzel a Nismo volt megbízva, hogy nézzék meg, hogy mit lehet kihozni belőle, mi van akkor, hogyha nem egy motort rakunk bele, hanem kettőt, milyen teljesítményre képes, stb. Úgyhogy... Azért egy mondatban látni azt, hogy Leaf és Nismo. Igen. Jó, de hát ne haragudj, hát egy mondatban látva az Ariát és Nismót. Az is igaz. Ugyanaz. Csak ez még régebben. Igen, hát csak a Leaf az kicsit benn van már a köztudatban, az Aria meg ilyen szempontból egy új modell. Ott még szerintem befogadóbb az agy. Igen. Úgyhogy ez gyakorlatilag egy tesztautó, amit miután már nem használnak, ezért kipakolták ide a kereskedésbe. Nagyon jól tették. Hátul pedig elképesztő mennyiségű győzelmi kupa. Egyébként a nagy bajnoki cím kupákat érdemes megnézni, mert azok a földtől kb. 1 méter magasak. Azok a Super GT bajnokságnak a bajnoki címeit hivatottak ünnepelni. Úgyhogy ilyen dolgok vannak a showroomba, a kereskedésbe, hívhatjuk ezt bárhogy, de elméletileg Somának lehetősége lesz egy picit bemenni hátra is, és megnézni. szétdriftelni egy GTR-t. Hát nem feltétlenül arra, hanem megnézni azt, hogy mi van hátul, és a műhelyben valóságosan hogy készülnek a dolgok, úgyhogy útjára engedem Sobát, és mehet is ismerkedni. Még mielőtt egyébként elindulnék a műhelybe, itt teszek egy kitérőt a motorok mellett. Ugyanis itt látjuk felsorakoztatva a különböző GTR-eknek a motorjait. Hát majdnem kronológiai sorrendben, de van egy kis csavar benne. Ugye itt van az új GTR, ezek csak Nismo motorok, tehát nem a széria RB26-ot látjuk itt. Az S1-es kivitelű VR38, abban igazából csak egy szoftosabb vezérműtengely tuning van. Ezek dobozos motorként is elérhetők, tehát így valaki megfogja és megrendeli, abba teszi, amiben szeretné. Itt van az RB26, ugye a korábbi GTR szériának a motorjából az S2 kivitel, ami nagyjából gyári, kivéve egy agresszívabb profilú vezérműtengelyt, viszont az R4-es motor az már fel van bővítve 2,8 literes lökentérfogatra, itt már elég sok mindenen módosítottak, leömlőn, szívósoron, még durvább vezérműtengely van benne, tehát ez már megkapta a matekot, és itt ki van állítva a R34 GTR GT500-as motorja. Itt azért már szakavatott szemek látják, hogy azért már ez tényleg egy versenytechnika. Szárazkarteres olajzás is itt van rajta, tök más leömlő van rajta, tök más szívósor, üzemanyagrendszer is be van burkolva ilyen igazi, ilyen kis racse alufóliába.
És itt van még az R32 GTR-nek, erről konkrétan nem nagyon találtam infót, hogy ezt pontosan mibe rakták, elvéletileg valami rally kivitelű autóba pakolták bele ezt a konkrét motort, úgyhogy nagyon izgalmas ezeket így kivéve látni, hogy mi az, ami összkerekes kivitelbe, mi az, ami hátsókerekes kivitelbe lett szerelve, nagyon, nagyon izgi. Úgyhogy szerintem nem tudom, hogy hol a bejárat, de mindjárt megkeressük. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Most mondták, hogy egyébként ide soha senkit nem engednek be, úgyhogy ezt egyrészt mondjuk el a filmben, másrészt érezzük magunkat nagyon megtisztelve, és le ne lépjünk a pirosról, mert akkor ott... Le van klímázva. Benne a showroomban hideg volt, a meleg volt, itt meg hideg. Igen, hát hogy a szerelők azok ne dolgozzanak. Egyébként beértünk, most is azt lát, az dolog, hogy konkrétan enni lehetne a földről, tehát itt nem 5 másodperces szabály vonatkozik a lejtett ételre, hanem 5,5 órás, de hogy ezek vadonatúj autók. 30-40 éves vadonatúj autók. Ezt látni, teljesen meg tudom érteni, hogy miért tudják azt megcsinálni, hogy egy R32 GTR ilyen 40-es évfordulós kivitelben újként értékesítenek. Azt nem értem, hogy csinálják, de megértem, hogy csinálják. És elhiszem nekik, hogy csinálják. Nagyon-nagyon kemény. Az, amikor összkeréken semi-slick van egy Nismo alatt, az érdekes dolgokra enged következtetni. Nem szeretném tudni, hogy ez hány lóerő. Találkozni utcán meg pláne nem szeretnék vele. Iszonyat patika ez a műhely. De egy darab porszem sincs. A csápos emelő alatt valószínűleg ilyen kis fogkefével dörzsögetik a fugát, meg az illesztést, hogy ne legyen koszos. Egy ilyen műhelyben azért lehet dolgozni. Nagyon-nagyon kemény. Nagyon kemény. Megtudtam a sztorikat. Van közöttük olyan is, ami azért saját és új, de a legtöbb az szervízre van itt. Tehát ezeket a tulajok ilyen állapotban tartják? Igen, de ez pont nem. Azt mondja, hogy ez egyébként az egyik saját autójuk, amire rá van feszítve az összes létező olyan Nismo kiegészítő, amire ők azt mondják, hogy tud kinézni egy R34. Aha, tehát ez egy bemutató autó. Igen, ez egy showcar gyakorlatilag. De nagyon arra, jól néz ki. hogyha bejön a tulaj, akkor még ezt meg tudod venni a saját kocsidra, mert azóta vannak még okosságok náluk. Tehát bejössz a 20 éves szaroddal, mondhatni. Idézőjelben igen. Egy gyári Nissan motorsport műhelybe, és te válogathatsz egy 20 éves szarról, hogy te melyikeket szeretnéd, és itt prezentálják neked élőbe, hogy fog az kinézni a te 20 éves szarodon. Mert egyébként, ha megnézed, se a vonószem, se a diffúzor, igen, egyik se gyári. Ezeket sosem láttuk még korábban. Igen, ez nekem is új. Ez már ilyen nagyon racse. Igen, tehát valóban vannak olyan dolgok, de a többi autó az egyébként meg customer autó, tehát azokat behozták szervizre, és ahogy látjátok az állásokban, azok igazándiból customereknek készülő autók, és arra van idő, meg ész, meg energia, hogy mindegyik autón elől-hátul fölrakják a Nismo táblát, érted? Hogy erre van kapacitás. Mikor behozza Feri a kocsiját, akkor erre van, hogy elől-hátul rajta van, és mindegyik kocsiját nincs bent a műhelyben. És tényleg, ahogy a Soma mondta, hogy láttunk már szép műhelyeket, meg azért voltam már egy pár helyen, de hogy itt tényleg a földről lehet enni. Tehát hogy nyavajába tartják ilyen tisztán egy olyan helyen, ahol mozognak autók, nem is értem. Lenyűgöző. De ha megnézed az épülő autókat is, tehát hogy, mert itt azért szét vannak szedve, azok olyan bódék, mint amik most jöttek le a gyártósorról. Nézd meg, most viszek pár a csávóval, ugye? Az ére. Akarja is a rendszám. Úristen. Mert hogy forog a kamera egyébként is, meg azon az egyen még nem volt rajta. Igen. Hihetetlen. De tényleg, tehát, hogy ezek vadonatúj bódék. Én ezt nem hiszem, hogy ennyire tisztára letakarítják, hogy ezeket honnan szerzik? Azért nagyon kíváncsi lennék, hogy egy átlag szervizhez képest ez mi költség, hogy te Én is. hozod be a gyárba. Igen. Tehát amikor így felütöd a Yahoo-t, és azt mondod, hogy hát akkor én építek egy R32 GTR Nismot, felhívom a Nissan-t. Igen. Mennyiért csinálják meg? Ezt hol csinálod meg bármelyik más márkával? Szerint ez egy opció. Igen. Tehát erre van lehetőség nagyon. Most egy 123-as Mercével felhívod a
valamelyik hazai merci kereskedőt, hogy ebből te szeretnél egy AMG-t építeni, de kiröhögnek. Forgok? Na hát itt igazából úristen, és R4-es motor van benne. Na hát itt addig nézegettem ezt az autót, ameddig csak hisztisztem, illetve látták az arcomon a vágyakozást arra, hogy én ezt szeretném megnézni. Úristen, azt is kinyitják. Abban meg R3 van. Na, ezekről mindjárt beszélek. Azért ezt leszögezném, hogy kívülről is művészeti alkotások ezek az autók, tehát az utolsó csavar is olyan tökéletesen van megcsinálva. Motortérben azért itt van egy titánium toronymerevítő. Én ezt nem is tudom, mivel hegesztik, szerintem lézerrel. Mert ilyen nagyon kis egyenletes, hihetetlen. R4-es motor van benne, ugye ezt kint láttuk kiállítva, ez a nagyon-nagyon extra matekos Nismo motor. Nagyobb lökettérfogat, fel van fúrva, más főtengely, más hajtókar, más dugattyú, más vezérműtengely, más turbók, más leülő, itt már minden matek van. És azért látszik ez a motortérben is, hogy karbon légszűrőház, tehát hogy itt már mindent átgondoltak azért, hogy egy megbízható, de sokkal magasabb teljesítményt adjon le ez az autó, ugyanúgy gyári megbízhatósággal, mint mondjuk egy Széria R34 GTR. Gyönyörű, tényleg gyönyörű, még a legszívesebben a hűtő radiátor lefogatót is eltenném emlékbe, hogy meglegyen. Hihetetlen. Ugye itt mellett egy R33 GTR van, ugyanígy Nismo-ból, ebben az R3-as motor van. Ez a két motor nagyon-nagyon közel van egymáshoz egyébként. Én úgy tudom, hogy a vezérmű tengely profil az, ami kicsit más a kettőbe. Mindegyik ugyanolyan színben van. Itt igazából ugyanazokat a már felnőtt filmes jelenetekhez sorolt kiegészítőket látjuk, mint a másik motortérben. És elérkezünk ugye az S2-es motorhoz, az R32 GTR-be, ami, hát mint elmondtam a motorforgató vagy motorkiállító állványoknál is, itt csak a vezérmű tengelyben van matek, de egyébként gyári turbó van. Viszont ami fura, hogy az R3 R4-esnek a szívórendszere van ide csapva, és nem pedig az, ami valóban az S2-es motorhoz tartozik. Gyönyörű az összes autót, tényleg. Egy lenyűgöző ezeket így látni. Én nagyon Toyotás, Lexusos vagyok, de R32 GTR az olyan közel van a szívemhez, mint semmi más. Nagyon-nagyon kemény. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Ember, Miközben amik ti ott itt vannak motorok, menőzgettetek, azok oda be vannak cseszve az autókba. miközben ti ott menőzgettetek, mi Attival újabb információkhoz jutottunk, tehát ez is inkább csak egy bemutató autó, hogy mire képesek most a 22-vel, vagy a 32-vel. Akkor engem És átvert? nem, mert ezt ők megcsinálták egy anniversary modellnek, de nem eladó. Megkérdeztem, hogy ha nagyon szeretnénk megvenni, mennyi az ára, és kiröhögött gyakorlatilag, de ezen belül bemutatják azokat az alkatrészeket, amiket te egyébként az anniversary miatt meg tudsz venni a sajátodra. Érted? És azért használták a régi logót, mert látszik, hogy a toronymerevítőn, az olajsapkán mindenhol rajta van, tehát pici módosításokat lehet csinálni, és pont azt beszélt... Némi kommunikációs Igen, de pont azt beszéltük Attival, hogy az, hogy neked megvan a szürke régi autód, és veszel rá új alkatrészeket légi logóval, attól az ára vajon jobb lesz, vagy nem. Viszont ezt az általuk megálmodott kocsit, ezt valószínűleg nem tudod eladni, tehát ez lehet, hogy majd jövőre már a múzeumban látjuk, vagy a collectionbe. Lehet. Tehát akkor igazából ez ugyanúgy egy showcar, mint a másik, mint amit te néztél. Referenciautó. Így van. Tehát ezen hát akkor itt lehet, hogy valami kommunikáció ment félre. Bejön az ember. Ezt így meg lehet venni? Igen, a darabjait. Igen, darabonként, de magát a kocsit azt nem. Viszont van egy olyan rész, amivel le kell zárnunk majd az adást, és el kell vigyelek benneteket WC-re. És ez nem vicc, mert külön ők kérték, hogy nézzük meg a budit, úgyhogy nézzük meg a budit. És most csoportosan elmegyünk mosdóba. Elmegyünk veletek együtt. Tehát most 10 000-en megyünk a nőibe, figyelj! És fáj, jön utánunk 5 nő. Az, hogy van egy vending machine, csak az vége. Itt is vezérmű tengelyes Mindenhol. Mindenhol. És akkor kezdjünk a nőivel, gyere, mert oda nem nagyon kedves. Igen, megmondta a nő, hogy nem mehetünk be, de benézhetünk. Viktor nézzé be, hogy mi van a falon. Ati mindjárt kinyitja. Azt hiszed? Féktárcsa tükör.
Óriási. Menj már. És direkt ő kért, hogy nézzünk be a nőibe, és csak oda nem menjünk be, mert hogy a férfinek másik a dizájnja. Ezt én nyithatom? Igen, és ide be is, nyilván ide be is mehettek. Befele. Ne tépd le, befele. Igen, mindenhol tolóajtó van. Szerencsére. De tényleg mindenhol tolóajtó van, pont itt nincs. Nagyon szeretik a vezérműtengelyeket az Erre büszkék. Büszkék, hogy jó vezérműtengelyeket csinálnak. És nézd meg, a színvilág tök jó megcsinálva, pici design, ötlet. Nekem a lakásomban nincs ilyen illat. Ja, hát az a másik. Tehát ezt szerintem most kinyitottam az ajtót, és a másik kerületből érzik. Ezt a Nagyon parfümöt. kemény. Úgyhogy ilyenekre figyelgetnek. Szóval most, hogy voltunk itt vécézni, együtt, Most mondanám, hogy beszarás, de hát igazából ez tényleg az. így el is búcsúzunk innen a Nismo showroomjából. A mosdó részlegről. A mosdó részlegről, de reméljük, hogy ezt az adást is élveztétek, meg ezeket az infokat is élveztétek, aztán tartsatok majd velünk legközelebb is a garázsban. Addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok, tudjátok, mi pedig még maradunk, és veszünk valami zöld teát vagy kávét a valahonnan. Sziasztok! Sziasztok. Ciao, ciao. A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.